ilyen sokat ne szedjék ki. Akkor nem. Ezt felteszem a fára, jó? Jó, de majd jó magasra is kell. A magasod nem ér. Azt majd én, te ott tegyél oda az aljára, jó? Jaj, nem mászkáljál, cica, annyit nem ér az egész. Le fogsz esni. És ide teszem meg a műszakot. Oda tettem még oda le. Jó, ügyes vagy. Tegyél még, ott van még. Az csak 2 külön darab. Ja, vagy nem? Egy. Így. Ez szép lesz. De ne egymás ez a mellé. Szétszórva, jó? Nem kell egymás mellé. Persze. Felveszem a ilyen. Nézd, anya! Ide is tettem. Ügyes. Csak figyelsz, hogy ne pottyanjék, nem annyit nem ér az egész. De jó sűrű legyen nekem. Várjál, még csinálok, jó? Jó, anya! Hú, meg utána ezt tesszük le. Először keressünk egy olyan fényt, vannak valami ilyen lámpák, tudod, ilyen villogós lámpák. Majd ezt